Mi itt a Kiropraktika Központban 2 kutyával dolgozunk. Jelen van a segítő, támogató, kutyabarát mindkét pozíciója. Zsolt kutyája egy támogató kutya, aki rendszeresen jelen van, és ugyanúgy kérhetitek, hogy menjen be veletek a kezelésekre, mint ahogyan Zorkától is lehet ezt kérni. Zorka az én személyi segítőm. Alapvetően ő arra lett kiképezve, hogy nekem segítsen és velem jön mindenhova. Viszont egy idő után, amikor ő beleszokott egy kb. 1,5 hónap alatt abba, hogy én itt dolgozom és rendszeresen velem jön mindenhova, ő úgy döntött, hogy ez neki tetszik, és szeretne beszállni a kezelésekbe, és ezt azzal kezdte jelezni, hogy elkezdett támogató pozíciókat felvenni, oda ment és vigasztalta, támogatta azokat, akikkel érezte, hogy fájdalmat éreznek, vagy szomorúak. Egy idő után jelezte, hogy szeretne felszállni a kezelőasztalra is, és akkor döntöttem úgy, hogy akkor ezt a teret, amit ő elkezdett betölteni, akkor ezt adjuk meg neki. A legjobb az, hogyha bejön valaki, Zorka körbe szabolja, és utána Zorka lefekszik valahova a kezelő szélére, és nem foglalkozik az adott vendéggel, az azt jelenti, hogy oké, nincs semmi gáz, nincs semmi olyan, amit ne tudnának itt megoldani. Nagyon sokszor látom azt, hogy mikor bejönnek kicsi babával, akkor Zorka körbe szabolja a babát, leveszi az összes információt. Van olyan, amikor anamnézis felvétel közben ő így belebeszél tulajdonképpen a beszélgetésbe, és közli, hogy hasonló hangokat ad ki, és akkor tudom, hogy na, ez egy olyan dolog, amiről itt mélyebben érdemesen beszélgetni. Van, amikor odajön az asztalhoz, és jelzi, hogy szeretne felszállni az asztalra, akkor az tulajdonképpen kutyanyelven azt jelenti, hogy szeretné támogatni az érzelmi feldolgozást, ami ott éppen akkor történik. Ilyenkor meg, hogyha az adott személy is megengedi, vagy a szülők megengedik a kisebb gyerekeknél, akkor engedem, hogy fölüljön az asztalra, van, aki ezt kifejezetten kéri, és gyakorlatilag ő a kezelés ideje alatt ott van. Elő szokott fordulni az is, hogyha a másik szobában hallja, hogy egy gyerek sír, akkor ő fölugrik, és jelzi, hogy ő szeretne kimenni, mert neki át kell menni a másik kezelőbe, mert ott valakinek szüksége van rá, és akkor hagyom is, hogy hadd menjen és hadd végezze el a dolgát. Az Zorka az én segítőkutyám, ő személyi segítő, hogyha kint az utcán jártok, akkor találkozhattok még mindenféle másfajta segítőkutyákkal is. Ők mind ugyanabban a kategóriába tartoznak. Igazából az a kutya, aki segítőkutya, igazolvánnyal rendelkezik, rajta van a kutya az adataival, és az adott személy, akit úgy hívunk, hogy felvezető személy. Ők azok, akik olyan vizsgát tettek, ami gyakorlatilag Magyarországon elfogadott segítőkutya vizsga. A legfrekventáltabban és a leginkább ismert a társadalomban az a vakvezető kutya. Őket onnan lehet megismerni, hogy van rajtuk egy vörös kereszt a hámjukon, illetve van egy ilyen fémkar, amiben a gazdájuk tud kapaszkodni. Na most a többi kutyát nem biztos, hogy egymástól el tudjátok különíteni, van köztük terápiás kutya, aki különböző foglalkozásokat segít, vannak a személyi segítők, ebbe a kategóriába tartoznak például a rohamjelző kutyák, illetve az olyan személyi segítők is, mint Zorka. Amikor az utcán mentek, akkor nem biztos, hogy látni fogjátok, hogyha veletek szemben jön valaki, hogy milyen fajta segítő kutyája van. Igazából nem is lényeges, az egyik terápiás, a másik segítő. Nem illik megkérdezni, hogy és neked miért van szükséged segítő kutyára. Most amit látok, amióta a kutyák jelen vannak a kezelőben, az az, hogy nagyon kevés mobiltelefon kerül elő. Tehát az emberek olyankor egy kicsit a közösség felé fordulnak, keresik a szemkontaktust, oda hívják a kutyát, magukhoz megsimogatják, és nem ebbe a befele forduló telefonos világban vannak, egy kicsit kilépnek belőle. De azt látom, hogy nagyon nagy igény van a kutyák jelenlétére, sőt van olyan, aki úgy jön be, hogy direkt egyből nézi, hogy van kutya? Hol vannak? Hol van Zorka? Hol van Johnny? A gyerekek nagyon szeretik, könnyebbé teszi nekik az itt létet. Ennek van egy fiziológiás háttere is, ugye a szemkontaktus az így is úgy is oxitocin termelést eredményez. Most, hogyha valakihez odajön a kutya, a szemébe néz, ráadásul egy kutya és nem pedig egy ember, tehát semmilyen konfrontáló háttér nincsen, remélhetőleg, akkor ez az oxitocin fröccs elönt minket, és mindjárt sokkal jobban érezzük magunkat. Ilyenkor beindul a gondoskodási reflexünk, tehát hozzá akarunk érni, meg akarjuk simogatni, legalább annyira szeretnénk mi magunk is megnyugodni, mint amennyire a kutyát szeretnénk megnyugtatni, bár erre szüksége nincsen.
Zorka rendszeresen oda megy és szagmintát vesz az embereknek a székéről, amiről fölálltak. Nyáron most, hogy mezitláb járunk, sokat papucsba járunk, megnyalogatja a talpunkat. Ilyenkor sokan azt gondolják, hogy biztos érzi rajtam, hogy kutyám vagy macskám van. Igen, persze érzi mellesleg, de alapvetően arra figyel ilyenkor, hogy milyen illatok terjedjenek az adott személy körül, merre járt, kivel találkozott, és főleg és leginkább, hogy érzi magát. Ha belegondoltok, akkor a reptéren is úgy ellenőrzik a drogokat, hogy a cipőnket törlik ki egy kis kendővel, vagy a talpunkról vesznek mintát. Ez azért van, mert a testünknek a nedvei ott egy kicsit intenzívebben vannak jelen, és amikor a kutya megnyalja a talpadat, rengeteg információt szerez arról, hogy milyen egészségi állapotban vagy, hogy érzed magad, jól érzed magad, félsz, izgulsz, és a többi. És Zorka, mivel személysegítő, és arra van, kifejezetten arra figyel, hogy érzi magát a másik ember, van, hogy úgy dönt, hogy valakinél leragad, ott marad, leül melléd, és gyakorlatilag a támogatásáról biztosít. Lehet kérni, hogyha valaki jobban szereti, hogy menjen be vele a kezelésekre, beengedik ide a nagyterembe, beengedik a kiskezelőbe, hozzám kranioszakrális terápiára is mindig be lehet jönni. Az ok, amiért én őt engedem fölülni az asztalra, és hogy befektetem őt az emberek lábak közé, az, hogy egy ilyen segítő kutyának elég nagy a testfelülete. Ez azt jelenti, hogy nagy felületben érintkezik velem, hogyha én őt az ölembe veszem. Na most neki van egy nyugodt szívritmusa, van egy légzési ritmusa, és minél nagyobb felületen érintkezem a kutyával, annál nagyobb százalékban tudom átvenni, és annál gyorsabban tudom átvenni ezeket a nyugodt ritmusokat, és az én szívritmusom is lejjebb megy, illetve az ő légzési ritmusához is igazodik az én légzési ritmusom. Ezen kívül, mint ezt majd másik képeken is láthatjátok, azáltal, hogy a kutya a medencémre teszi a fejét, egy nagyon enyhe nyomást, egy ilyen kellemes enyhe nyomást mér a medencére, tehát beindítja a paraszimpatikus idegrendszert. Ez egy kicsit úgy működik ugyanazon az elven, mint egy súlyozott takaró. Súlyozott takarót is egyrészt azért alszik valaki súlyozott takaró alatt, hogy beindítsa a hormonrendszert, a szerotonin és a melatonin termelést, hogy a paraszimpatikus idegrendszeren keresztül egy ilyen nyugtató hatás érje a szervezetet. Ugyanezt el tudja érni egy kutya is, és igazából még többet is tulajdonképpen, mint egy ilyen súlyozott takaró. Azért fontos, hogy a paraszimpatikus idegrendszerünk beinduljon, mert ez hozzásegít a gyógyulásunkhoz. Tulajdonképpen a kiropraktika is, és a kranioszakrális terápia is ezen dolgozik, hogy ezeknek a pontoknak a serkentésével gyorsítsa a gyógyulásnak a folyamatát. Most ezt a funkciót egy kutya át tudja venni. Tehát akinek van otthon kutyája, és mondjuk lefekszik a kanapéra tévét nézni, és közben az ölébe veszi a kutyát, és a kutya ráfekszik a medencére, ugyanezt a hatást tudja elérni.